Sziasztok, én Marian vagyok, kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss, és küldj nekem egy lájkot, hogy tudjam, hogy jó úton járok. Most a milánóit fogjuk együtt elkészíteni, úgy, ahogy mi szeretjük. 4 fej vörös hagymát felkockáztam, és tiszta, mindenmentes mangalica zsíron megdísztelem. Ezt a zsírt mi sütöttük ki. Így 100%-ban biztos vagyok, hogy tiszta és mindenmentes. Én ezt tartom jónak. A zsír nem az ellenségünk, én nagyon sok mindenhez zsírt használok. Ez az az étel, amit szerintem mi másképp készítünk, mint a megszokott. A kisbarátok és a barátnők, akik kóstolták, mindig vitték haza azt az élményt, hogy anya, olyan milánóit készíts te is. És szerintem itt jön vissza az, amire már mi tudatosan figyelünk, ami nem más, mint az alapanyagok minősége. Termelőktől vásárolunk, amit csak lehet, a hús, amit használunk, az tiszta, mindenmentes, szabadon tartott mangalica hús. Saját csirke és birka húsunk van, ami több szempontból is jó, mert tiszta, mindenmentes hús kerül az asztalra, tiszta takarmányozással, és van a konyhára mindig biotojás. És így van helye a zöld hulladéknak is. Fűszereket, amit csak lehet, és tudok, saját magam készítem és szárítom. Így készül nálunk az étel, ami kimondható, hogy tiszta és mindenmentes. A hagymát, amikor felvágtátok, akkor alacsony lángon kezdjétek el pirítani, és fontos, hogy olyan edénybe tegyétek fel, amiben nem fog odaégni, és ott tudjátok szépen hagyni, hogy minél jobban puhuljon, és egy nagyon picikét, majd látni fogjátok azt is, hogy meddig kell dinsztelni. Én itt eligazítottam, és ott hagyom takarékon, és szépen, gyönyörűen dinsztelődik magától a hagyma. Néha-néha azért keverjétek meg. Hát ez olyan 20 perc, 25, több nem kell neki. Nem szoktam pirítani, csak épp, hogy egy picit. Minket nem zavar a hagymadarab a milánóiban, de hogyha téged esetleg zavar, akkor a végén, amikor már meg van dinsztelve a hagyma, akkor botmixerrel nyugodtan pépesítheted. Itt látjátok, hogy kikészítettem az alapanyagokat. 4 üveg paradicsomlét teszünk bele, borsót, oregánót és bazsalikomot, és ami kimaradt még, az erdélyi só. Mivel én most paradicsomlével fogom felönteni, de ezért egy picikét a fölösleges vizet majd elfőzöm benne, tehát te nyugodtan használhatsz sűrített paradicsomot is. Itt fontosnak tartom, és szerintem nagyon sokban befolyásolja az ízélményt, hogy ugye mi nyáron a napsütötte paradicsomból készítjük el a paradicsomlevet, amit ilyenkor ugye télen használunk a főzéshez. Itt ráteszem a tiszta, mindenmentes mangalicahúst, szépen kiolvadt, és jól összekeverem a hagymával együtt, és amikor jól összekeverted, és a hús egy kicsit kifehéredett, akkor teszek bele sót egy evőkanállal. Itt lehet látni, hogy egy picikét szürkébb a só, ez parajdi só, ami őstengeri iszapot és ásványi anyagokat is tartalmaz,
amelyeknek köszönhetően ilyen enyhén szürkés színű. Ez a só adalékanyagmentes, egészséges, magas ásványanyag tartalmú étkezési só. Picit borsozzátok, és folyamatosan, kis lángon jól átkeveritek a fűszerekkel, a sóval. Én a zöld fűszereket többször szeretem beletenni, ugye most szárított formában használom. A bazsalikomnál van az, hogy amikor friss bazsalikomot használok, akkor azt mindig a főzés legvégén teszem bele, mert érzékeny aromája könnyen elillan a főzés közben, és ezért a legjobb, ha minél kisebb hőhatásnak tesszük ki. De most, hogy mivel szárított zöldségeket használok, de ezeket mindén készítettem el, nyáron a kertből leszedtem, megszárítottam, és most ezeket fogom felhasználni. Itt tettem bele egy evőkanál oregánót. Az oregánó az egy mediterrán konyhának az intenzív illatú zöld fűszere, amely kiválóan illik a paradicsomos ételekhez. Aztán tettem még bele egy evőkanál basalikomot is, jól összekevertem, itt teszek bele még egy 3 gereszt fokhagymát összetörve, ezzel is jól átkeverem a húsit. Én szeretem ilyenkor is ugye beletenni a zöld fűszereket is, a borsot és a sót és a fokhagymát, hogy a húsnak is jó íze legyen, és ezért is mondtam azt, hogy többször szeretem beletenni a zöld fűszert is. Nagyon-nagyon szeretünk most már mi fűszeresen főzni, nagyon sok zöld fűszert használok a konyhában. Mindegyik zöld fűszernek megvan a jótékony hatása. Fontosnak tartom, hogy ezt használjuk, mert ez tényleg tiszta és mindenmentes. Ha tudatos akarsz lenni te is, akkor figyelj arra, hogy ne milánói port vegyél, vagy ilyen kész milánói porokat, és azzal készítsd a milánóit, hanem te fűszerezd, te készítsd el, és figyelj arra, hogy hol veszed meg a húst, figyelj arra a lehetőségekhez képest, hogy hol vásárolsz, és a zöldségeket is szárított formában vedd meg, és így biztos lehetsz benne, hogy amit készítesz étel, az mindenmentes, és nem lesz benne ízfokozó. Itt most teszek bele ez szárított paprika, ezt nagyon-nagyon szeretem, mert olyan jó ízt ad neki, és ez egy picit csípős, mi szeretjük a csípőst ételeket is. Hogyha te nem szereted, akkor ezt nyugodtan hagyd ki belőle, és szépen ezzel is jól összekeverem, és már itt látjátok a húsin, hogy egyre jobban már ugye fehéredik ki, és látjátok, hogy ott van benne a hagyma is, de minket nem zavar, tehát mi szeretjük így a hagymát. Folyamatosan kevergesd, és amikor jól átkeverted a fűszerekkel, és a hús így kifehéredett, akkor öntsd fel a sűrített paradicsommal, vagy a paradicsomlével. Ugye én most paradicsomlével öntöm fel, gyönyörű színe van, a napsütötte paradicsom. Az íze is teljesen más, mint a fóliás paradicsomoké. Mikor beleöntöttem a paradicsomleveket, ezt is jól elkeverem, és fontos, hogy mindig közepes lángon legyen, nem kell, hogy nagyon forjon, csak egy picikét mindig rotyogjon. Jól összekevered, és én itt teszek még bele zöld fűszereket, oregánót, bazsalikomot és zsáját. A zsája nagyon-nagyon jó, támogatja a szervezetnek a méregtelenítő képességét, és nagyon-nagyon egészséges zöld fűszer.
és ezekkel is jól kevert át, és utána letakarva egy olyan 25-30 percig szépen hagyd, hogy ott összerotyogjanak az ízek. Addig tedd fel a vizet forni, itt közben ránéztem újra, és tegyél bele egy nagyon pici cukrot. Én nagyon szeretem a cukrot a milánóiba, mert szerintem a paradicsomnak azt a savasságát egy picit elveszi, és nagyon-nagyon finoman kihozza az ízeket, és én nagyon szeretem így a milánóiba egy pici cukrot is tenni. A vízbe tegyél bele egy evőkanál sót, keverd el, tegyél bele, én megint itt zsírt tettem bele, és amikor forr a víz, majd akkor tesszük bele a tésztát. Közben belekerült a zsír is. Közben itt mutatom nektek a tésztát, amit mi nagyon-nagyon szeretünk, és ugye a nagycsaládosok nál ugye minden nagyobb kiszerelésben van. Nagyon keveset járok boltba, én nem szeretek 2-3 naponta a boltba járni, és inkább amit már megszerettünk, és tudjuk, hogy jó, abból nagyobb mennyiségeket szoktunk itthonra venni, és ezért is a tésztából egy 5 kilós kiszerelést láthattatok itt most. Lassan kezd forni a víz is. Én nagyon szeretem ezt a tésztát, most nekem masni tésztával kérték a gyerekek, de ez változó, szeretjük a spagetti tésztát is, de a masni tésztát is nagyon-nagyon kedvelik. Itt láttátok azt is, hogy én nagyobb adag milánóit készítettem el, kevesebb tésztát főzök ki, ami úgy frissen elfogy, és én nagyon-nagyon szeretek a milánóiból is ebben a kész állapotban kicsit dobozokba, fagyasztóba tenni, és amikor nincs lehetőségem, vagy időm főzni, vagy éppen a gyerekek milánóit kérnek, akkor csak kiveszem, kiolvad, és pillanatok alatt ott van a gyors ebéd. Közben itt látjátok, hogy milyen szépen már elment a paradicsomnak a leve. Ez a tészta egy kicsit hosszabb ideig föl. Nem szoktam szétfőzni, de azért szeretem, hogyha meg van főzve a tészta, és amikor megfőtt a tészta, akkor leszűrítek, és itt majd fogom mutatni, hogy milyen gyönyörűen pörgős marad a tészta, tehát nem áll össze. Én ezért is nagyon szeretek a főzővízben a só mellé tenni zsírt is, és egy picit hideg víz alatt átmosod, lecsöpögteted, és vissza szoktam tenni a fazékba, és letakarom, és itt nem hűl el, mire a gyerekek jönnek. Itt látjátok, hogy milyen szép a tészta, nem áll össze. Gyerekek kedvence ez a masni tészta. Készítsd el, és szerintem ezután te is így fogod készíteni a milánóit, mert nagyon-nagyon finom. A tálalásnál reszelt sajttal, és én olívabogyóval együtt szeretem. Ha tetszett a videó, akkor oszd meg másokkal is, kövess be a csatornámat, és kommentálj, hogy legközelebb mi legyen az, amit elkészítsünk tisztán, mindenmentesen, adalékanyagok nélkül.